Na itt a helyzet. Rózsikám, hallottál valamit? Drága Szabó Rozária húgom. Egy nagy tapsot kérek neki. Őnek is itt a gyökere. Szabó Jenő volt a cimbalmos, az édesapánk. Mi 9-en voltunk testvérek. Rózsika a legkisebb és a kedvencem. Drágáim! Egészségetek! Egyen meg a drága szíveteket! Mondja azt valaki, hogy nem lehet senki proféta a saját hazájába. Ezt megcáfolom. Vásáros Naminba, a drága szülőfalomba, amikor legutoljára voltam koncertezni, 25 ezer ember volt. Ugye 10 ezer lakosa van Vásáros Naminnak. És hát az a 15 ezer ember még jött. Mindenhonnan, de ti is nagyon-nagyon sokan vagytok. Annak ellenére, hogy nem egy nagy település. De a szívem, a lelkem a tietek. Nagyon sok telefont láttam itt közben működni, úgyhogy tudjátok, hogy nekem van egy saját műsorom a Sláger Televízióban, a Hagyjene szól az éjszakában. Ismeritek a nótát? Ismeritek. Netán szeretnétek hallani is? Szeretnétek hallani? Hát akkor hadd szóljon. Itt még a drága szép öcsém, a Szabó Jenő. Ő gitározott, azóta is ezt az alapot használom minden fellépésemen. Itt van velem és kísér. Az éjszakában érezned kell, hogy rád találtam, s így lesz jó a boldogság. Ne gondolj arra, ami fáj.